Majd sziasztok! Szeretettel köszöntelek titeket! Mai nap egy olyan videót hoztam nektek, amilyen így ebben a formában legalábbis még nem nagyon került fel a csatornára. Őrangyalaitok üzenete, angyali üzenet, angyali útmutatás, időkapszulás videó, tehát amikor rád talál ez a videó, akkor szól nektek múlt, jelent, jövőt, nézzünk, egy picit átnézzük a múltat, a jelent, meg egy kicsit kitekintést a jövőre, életetek több 3 területén is. Hát remélem, hogy tetszeni fog, én nagyon izgatott vagyok, remélem, hogy nagyon sok mindenben tud titeket segíteni és támogatni majd ez az üzenet is. Kérlek titeket, hogy írjátok meg kommentben, hogy tetszett nektek, ha szeretnétek az eddigi stílusú vagy felépítési videókat látni, inkább, mert azok jobban bejöttek, akkor azt. Ha ez az, ami jobban befutó, akkor légy szíves, egy picit ezt taglaljátok bővebben, hogy miért, miben, mitől, és a többi, és a többi, és a többi. Na de pakli választás, most ebbe is egy picit másként fogunk eljárni mindeddig, ugyanis 2 rózsakvarcot hoztam nektek, csak egy csiszoltat és egy nyerset. Minden lapot, majd 9 lapot is hozok az angyali üzenetből, vagy az angyali útmutatás kártyából, így hát egy 12 lap az elég, vagy bocsánat, 18 lap az eléggé behatárolta volna, hogy ne lehessenek átfedések, nem akartam ilyen módon korlátozni az üzenetet, hogy ha most ide érkezett 18 lap a pakliban, akkor a másik csoporthoz már az ne érkezhessen. Ezért van, hogy most ásványok közül választhattok. Időbélyeget? Én szerintem, hogy ne legyen összekeverhető, hogy a legegyszerűbb legyen 1-es pakli és 2-es pakli lesz majd most. Egyébként a megnevezés az időbélyegeknek. Bocsánat, csak már ide koncentrálok, hogy azért igen, megmutatom nektek az ásványokat így közelebbről. Akkor ő legyen, ahogy mondtam, az 1-es pakli, ez picit ilyen szív alakú, hát ez még akkor jött nekem ez az ásvány, akkor kaptam még ezt az ásványt, amikor ilyen szív alakúra csiszolt ásványokat még nem lehetett kapni. Na ez pedig ugyanúgy rózsakvarc, csak ez már a nyers változata, abban a természetes formájában, ahogy a természetből előkerült, ahogy kibányázták, ahogy megszületett. Na, hát ezért most is szokás szerint hagyok nektek egy kis időt, és aztán kezdjük az olvasást az 1-es paklival. No, hát kedves 1-es paklit választók, illetve hát akik a csiszolt rózsakvarcot választottátok, íme a 9 kártyátok, ami érkezett, és hát egyből belevágnak a közepébe, egyből belevágnak a sűrűjébe. Hát itt azért kemény üzenet van, illetve hát eléggé szívhez szóló üzenet van, mert pont az első üzenet már arról beszél, hogy itt azért nektek volt egy olyan családi háttér, vagy egy olyan otthonenergia, ami így a Szent Szeretet nevében, vagy nevében tekintetében, hát nem feltétlenül volt az, amit ti olyan teljes mértékben tökéletesnek éltetek volna meg. Ez nagyon érdekes a szeretettel kapcsolatos fogalmunk, egy elképzelés, hogy ki mit gondol mögé, vagy ki mit érez mögé. Mindenkinek saját elképzelése és felfogása van mindenről. A szeretetről is, csak talán a szeretet az, amivel kapcsolatban leginkább azt gondolnánk, hogy a mögött mindenki pontosan ugyanazt érez, mindenki pontosan ugyanazt ért alatta. Holott gyakorlatilag, hogy kinek mennyire működik jól a szívcsakrája, ki mennyi szeretetet tud adni és befogadni, elfogadni, ki ez mennyi tud megérkezni abból, az nagyon-nagyon egyedi és nagyon-nagyon más, és mindenki másként, máshogyan fejezi ki, ebből adódóan is már csak, de egyébként is a szeretetét. Mert persze, tehát van az abszolút feltétel nélküli szeretet, csak még nem tartunk ott. És mint ott egy picit itt azt látnám,
hogy. És akkor itt a téma az otthon és család, és lehet, hogy jelen otthonodról, vagy jelen családodról beszél a kártya, de az így is van. Én azt hiszem, hogy akkor is itt picit a múltban visszanyúlóan is. Tehát a gyerekkori otthonodról, a gyermekkori családodról is beszél a kártya, szóval, hogy ott van valami olyasmi, megfigyelhető ez, hogy minthogyha te több szeretetet szerettél volna befogadni és keresztül áramoltatni magadon, mind amennyire tudtál kapcsolódni a környezetedhez, a családodhoz, az otthonba, amennyi szeretetet és elfogadást kaptál, vagy kaphattál volna. De picit úgy érzem, mintha egy ilyen nagyobb szeretett csomaggal és nagyobb szeretett energiával, jobban működő szívcsakrával egy olyan lélekként érkeztél volna egy családba, aki sokkal jobban látja ennek a fontosságát, és sokkal több mindent tud érteni, és átengedni magán, mint szeretet. Tehát azt hiszem, hogy szeretet tekintetében sokkal jobban kapcsolódtál és csatlakoztál volna a közvetlen környezetedhez, mindenmennyire ők tudtak és képesek voltak hozzád. És lehet, hogy ha ez itt kisgyermekkorban történt, akkor kisgyermekkorodban azt gondoltad, hogy ez a visszautasítás, ez azért szól neked, mert nem vagy elég jó. Vagy nem vagy eléggé szerethető, vagy valami baj van veled. Holott gyakorlatilag a helyzet az, hogy hát egyrészt ugye nincs olyan értelemben baj senkivel, de a helyzet az, hogy te sokkal több mindent tudsz érzékelni. Sokkal érzékenyebb vagy, és ezáltal a szeretetre is sokkal érzékenyebb vagy, sokkal többet tudsz abból adni, és ezáltal úgy ösztönösen várnád azt, hogy sokkal több is áramoljon feléd. Nem áramolt sokkal több feléd, de nem azért, mert veled lenne valami baj, hanem azért, mert egyszerűen nem volt olyan magas rezgésszinten a környezeted, mint amilyenben te voltál. És ez főleg, ha egy kisgyermekről van szó, nagyon fájdalmas, mert hogy rengeteget tudtál volna adni a környezetednek, de a társadalmi beállítottság és minden miatt gyakorlatilag limitálták, és ebben a limitáltságban nőttél bele, ebbe szocializálódtál bele, tehát elhitted magadról, hogy ez a limitáltság, ez a te valamely hiányosságodból adódik. Tehát csak azt érezted, hogy nem jól működik a dolog, és azt hitted, hogy miattad, hogy te vagy kevés. Holott te épp, hogy több lettél volna, mint bárki körülötted, épp, hogy ez a szeretet kút lehettél volna mindenki számára, vagy meg lehet egyébként, hogy néhányatok volt is az, ez is előfordul, de azt hiszem, hogy ez a ritkább eset, Bekát nyilvánvalóan egy szerencsésebb eset, megélés szempontjából természetesen mindenféleképpen, hiszen nincsen jó és rossz. De nézzük, mit mond itt a múltra ez a kártya. De minden esetre látunk itt egy kisgyermeket, vagy akár a múltbeli énedet, akinek fáj az, hogy tehát nem tud annyira, hogy olyan szinten, vagy olyan mélyen kapcsolódni emberekkel, családtagokkal, az otthonjában lévő emberekkel, és ez most itt lehet tényleg bárki a családból, mint ahogy szeretted volna. Tehát ez egyfajta kudarc, csalódás, nehézség, fájdalom, kinél mi, kinél hogy jön le, de ezt látom, hogy ez volt itt a múltadban, és egyébként, ezt nem akarok előreugrani, én meg is állítom a kártyák keverését, de minthogy egyébként ebben látnák majd itt változást, csak ilyen kibiszottásként mondom már most, de nézzünk még egy múltat megmagyarázó kártyát, hogy mi is volt itt, mit tudhatunk még erről. Első gyermek ezzel kapcsolatban mivel küzdött? Ez a vak volt kártya, ez valamennyire, hát igen, tehát már amit elmondtam is egy vak volt, tehát hogy nem láttál rá arra, hogy tulajdonképpen az a valamilyen szintű közönösség, vagy érzelmi közömbösség, ami fáj neked, az nem abból adódik, hogy te ne állnál itt, és ne lenne látható, olyan, mintha nem vettének észre. Tehát úgy érezted, mint hogy ez így érzelmileg elutasítanak téged, mert nem reagálnak rá úgy, ahogy te tudsz reagálni rájuk, de ez az ő limitáltságuk, nem a tiédé. Tehát itt is látjuk, hogy azért velük volt a baj, mert ők dugták homokba a fejüket, ők nem akarták látni, vagy nem tudták látni azt, hogy. Tehát benned van egy olyan érték, ami, és lehet egyébként, hogy itt akkor
annyira nem értették, hogy te itt valami többet tudsz hozni, mint amivel ők rendelkeznek. Annyira nem az értéket látták ebbe, hogy lehet, hogy akár még. Tehát voltak olyan degradáló megjegyzés, és hogy túl érzékeny ez a gyerek, vagy túl ilyen, vagy túl olyan, vagy túl amolyan, túl álmodozó például, túl naív, élhetetlen, vagy nem tudom én mi, tehát ilyenek, tehát ismerjük ezeket a jelzőket, amit aggatnak, vagy aggattak, reméljük ez most már egyre kikopóban van, egyre jobban kikopik, amit úgy aggattak azokra, akik jöttek ezzel a fénytudatossággal, és hát ugye idealista, akik tudják, hogy milyennek kéne működni a világ, hogyan működne teljes szeretetébe, teljes pompájába a világ, és hogyha ilyen hozzáállás van, vagy ilyen várakozás van a világ felé, akkor na majd jól pára esel, na majd megtanít az élet, na majd az életre nevelünk, na majd rájössz, hogy ez nem úgy megy, és a többi, és a többi, és a többi. Tehát olyan, mint hogy az angyal szárnyait, nem is csak a szárnyait, az angyal szárnyaidat próbálták volna megnyírbálni, vagy letépni a hátadról. Nyilván letépni nem tudják, de azért itt látjuk, hogy azért elég. És hogy most itt nézem, hogy itt a pont, vagy így ide teszitek a kezeteket a szívetekre, ez úgy azért szíven ütött. Na, és akkor a jelenben látom azt, hogy hallgass figyelmesen, tehát mint hogy és meg is jelennek a szárnyak, szuper, és pont itt a fejnél, tökéletes, az önkifejezésen keresztül. Tehát most, ahogy elkezded már tudatosabban kifejezni, talán megvalósítani önmagadat, rájössz, lassan elkezded látni, vagy ha nem, akkor felszólítanak a kártyák, hogy na vedd csak észre a jeleket, vagy hallgass csak figyelmesen a belső hangra, vagy akár arra is, amit itt kívülről megerősítésként hallhatsz. Szóval, hogy vedd csak észre, vagy észreveszed, hogy. Tehát, hogy mi volt itt a valódi felállás, hogy nem veled volt a gond. Oké, hanem ahogyan reagáltak rád, na az volt limitált, nem te voltál kevés, nem te voltál nem szerethető, hanem egyszerűen nem tudták fogadni, meglátni és elfogadni azt a benned lévő eszméletlen mennyiségű szeretetet, amivel ott álltál, és gyakorlatilag csak arra vártál, hogy valaki vegye észre, vagy vegyen észre téged, vegyen észre azt a rengeteg szeretetet, ami benned van, amit kifejezésre akarsz juttatni. Azt az ártatlanságot, azt a dehogy akarok én ártani senkinek fajta hozzáállást, amivel itt voltál. Vagy tulajdonképpen. És lehetőség és változás, és ez a szép, és ezért mondtam, hogy itt van változó, mert a jövő szempontjából itt a lehetőség és a változás, a fecskék, nézzétek meg! A szabadság is itt van. Egyébként itt is itt van a szabadság, igen. Tehát itt is már nagyon érződik a szabadság energiája, jó? Tehát itt a lehetőség, hogy ez a változás a jövődet tartósan átformálja, és egyébként itt majd az őrangyal kártya is itt van, a szent kártya itt van, a harmónia, elhatározás. Tehát itt gyakorlatilag olyan, minthogyha nekem egy ilyen komplex életút itt van, minthogyha mindez azért történt volna, hogy rájöjj pont erre. És akkor ez már a te vakfoltod is, hogy rágyere erre, hogy ők abban voltak vakfoltjuk, hogy nem látták a rengeteg szeretetet, neked meg az a vakfoltod, vagy az volt a vakfoltod, hogy nem jöttél rá, hogy ez nem a te hibád, hogy erről nem te tehetsz, hogy ezért nem neked kellett volna megváltozni, vagy nem neked kellett volna idomulni, vagy alkalmazkodni, és felmenni az ő látásmódjukat, hanem nekik kellett volna átélned, és Istenem, ha ők nem tudják, akkor majd jön más. De az, hogy más jöjjön, és azért itt látjuk azt, hogy majd más érkezik, ahhoz az kell, hogy. Tehát ahhoz az kell, hogy lásd azt, hogy ott az a két szárny a hátadon, és egy picit elkezd azokat ápolgatni, hogy minél nagyobb legyen, minél gyönyörűbb legyen, minél láthatóbb legyen, ahelyett, hogy ugye ilyen csapzott legyen, és megtépdesett, és agyon szabdalt. És azért is nagyon érdekes, hogy ez a szárny, ezek az angyalszárnyak itt megjelentek, és hogy itt a fejed hátulján vannak, itt ez benne tudatosodik, ezt azt hiszem egy picit egy ilyen tudatos átalakulás. Ezt így talán először a megértés útján, hogy hogyan működik a világ, hogyan működnek a lelkek, ez a pszichológiai, rengeteg új információ, ami betöltésre kerül az emberekbe.
a múlt, nem ez a múlt, hanem az ősök őseinek a múltjából, még az atlantiszi, vagy az azt megelőző időkből. Tehát az kezd benned el ébredezni, az kezd benned munkálkodni. Tehát az kezd egy belső átalakulást elhozni nálad. Ez az otthon és a család területén megy, persze, hogy, tehát ott kaptad meg, ahol a legsebezhetőbb minden ember. Persze, hogy ott érkezett, és ebből is úgy érzem, hogy picit ez, mint hogyha így átívelni az egész életedet. Ez a folyamat. Otthon és család, de hát otthon és családból az egész világunk úgy épül föl, amilyen az otthonunk és a családunk volt, vagy amivé vált azáltal. Tehát ez egy rendkívül formáló energia. A világképünket nagyon meg tudja határozni. És ebben a szempontból egy picit ilyen torzabb világképed alakult ki, nem volt ideális, ahogy mondtam, ez a valamikori otthon, ez a valamikori család, de hozzá válhat. Tehát ez az átalakulás, ez zajlik, tehát ez nincs elzár belőled, és talán ennek is a jele most kezd benned tudatosodni, vagy elérkezni hozzád ezek az információk, amiket úgy hallgathatsz, és meghallhatsz, és akár belülről is meghallhatsz, hogy ez az, hogy nem ebbe születtél, az nem jelenti azt, hogy ezt ne tudnád megvalósítani magadnak. Mert hogy pont azért születtél ebbe, hogy felismerd, és ebben megerősödj, hogy ez nem rólad szól. Oké, tehát hogy valahogy ezen úgymond átküzd magad, vagy nem is tudom. Párkapcsolat, kapcsolatok és szerelem. Igen, erő és szándék, sebezhetőség és szabadság. Tehát ez az igen kártyával én azt hiszem, hogy pont talán ez volt egy ilyen kiugró pont, hogy igen, tehát otthon a családban nem kaptam meg, ahonnan jöttem, gyökereim, ahonnan származok, ott valami nem volt igazán jó. De most az, hogy most az egész családban, vagy a család bizonyos szeletein, vagy bizonyos tagjai tekintetében, ez megint persze mindenkinél más-más lehet. Nehezebb helyzetben nyilván talán az egész család olyan volt, olyan rendellenesen működött. Más helyzetekben talán voltak emberek, akiktől megkaptad azt a szeretetet, amire szükséged van, de fájó lehetett akkor is, hogyha azt látod, hogy másoktól nem, vagy nem mindenkitől. Tehát sokféle felállás lehet ez. De én azt hiszem, hogy bele is ugrottál a párkapcsolatba és a szerelembe valamikor egybe, vagy több kapcsolatba, vagy úgy általában magában a felnőtt életben, és hogy na, akkor majd a kapcsolataimon, vagy a párkapcsolataimon keresztül megkaphatom mindazt, amire vágytam, tehát akkor ez az, tehát ezt most már nem én, amiben beleszülettem, hanem majd, akit én választok, és gyakorlatilag ugye az embernek fogalma sincs, hogy hát ez pontosan ugyanúgy, hogy majd, akit az élet elét hoz, mert akivel dolgod van, akivel feladatod van, illetve hát akivel a leckédet jól meg tudod oldani, na majd azt teszik elét, tehát hogyha értsd úgy, hogyha kijöttél a családból úgy, hogy meg van sebrezve a szárnyad, akkor bizony, hát akkor ezt a tanulási folyamatot, ezt bizony áttetted a kapcsolatok és a szerelem területére, annyi történt. Ha meg ugye meg tudod regenerálódni, tudod ez a szárnyacska, akkor igen, és ahogy most nézem, tényleg itt van ez a szárnyacska és gyönyörű szivárvány, tehát akkor igen, akkor mehetsz. És akkor igen, akkor majd ott megélek minden olyan nagy érzést és érzelmet, amire csak vágytam, amit úgy nem tudtam. Mert tényleg ez a szerelem energia, tehát itt azért az angyalok erősen ott vannak és létrehoznak egy ilyen energiateret, illetve hát velünk karöltve hoznak létre egy olyan energiateret, ami semmihez sem hasonlítható, ami felemelő, ami katarzisszerű élmény, és hát persze, hogy, tehát hogyha valaki érzékeny, és főleg, hogyha volt egy ilyen szeretetérség benne, kialakult egy ilyen szeretetérség benne, mert nem kaptam meg azt a mennyiségű vagy minőségű szeretetet, nem is tudom, hogy fogalmazzam, amire úgy alapjában úgy be van kalibrálva, akkor persze, hogy tehát kialakul egy deficit, kialakulhat egy hiány, és akkor, amikor jön egy ilyen bum, és az ugye elárasztja az embert, és nem tudja, hogy ez átmeneti jellegű lesz, vagy hát, hogy ez is ilyen áropár jelleggel majd jön, megy, és hol kevesebb, hol több, azért, hogy meg tudja szédíteni az embert. És picit ezzel az igennel azt érzem, hogy te itt megszédültél. Tehát úgy élted meg, hogy itt megfelelő idő, itt a megfelelő alkalom, megtaláltad a megfelelő kapcsolatokat. Ez lehet, hogy van akinél párkapcsolat, ez lehet, hogy valakinél a barátokhoz költöztél, vagy elköltöztél albérletbe, adott esetben megosztottad valakivel azt az albérletet, mert és akkor a lakótársi kapcsolatban vélted megtalálni azt hát nyilván, hogy az megfelelő szinten azt az elfogadást és alkalmazkodást, amire már ugye egészségesebbnek vagy többnek tűnhetett, mint amiben részed volt adott esetben. De igen, tehát itt 100%-kal és teljes melbedobásra itt belevetetted magad
a más jellegű, valamilyen más jellegű kapcsolatba. De picit úgy látlak egyébként az erő és szándék kártyájában már a jelenben, mint hogyha igen, tehát lenne egy ilyen erő, lenne egy ilyen szándék, de van itt egyfajta ilyen bizonytalanság is. Nyilván nagyon szeretnél szabad lenni, de ugyanakkor nem szeretnél sebezhető lenni. Például. Vagy, tehát vannak törekvéseid, vannak jó meglátásaid, vannak nagyon tudatosodó dolgok benned. Itt már ugye párkapcsolat és szerelem területén, mert itt ez még mindig nagyon érdekes rólad szól. Tehát már úgy értve, hogy van egy nagyon erőteljes személyiségfejlődés itt jelen a párkapcsolat és a szerelem területén, vagy kapcsolatok és szerelmek területén. Mint hogyha nem annyira a kapcsolataid minősége lenne a lényeges dolog. És egyébként ez egy picit úgy le is veszi a válladról azt a bizonytalanságot, vagy ezt a felelősségérzetet, vagy ezt a problémát, bármi is, amit ez a kártya egyébként mutat, amit most elhangzik. Tehát, hogy nem annyira a kapcsolat az elsődleges. Olyan, mint hogy ezek ilyen próbaüzemmódok lennének. Vagy nem tudom, próbakapcsolatok lennének. Mint hogyha ezek direkten és tényleg azért jönnének be az életedbe, és tehát ezek a lelkek vállalták is ezt a szerepet, hogy majd ezt töltik be az te életedbe, hogy úgy finomíts rajta magadat, hogy úgy fejleszgesd rajtuk magadat, és nyilván egyébként ők is saját magukat veled. Oké. Nem igazán látok most olyan kapcsolatot vagy szerelmet körülötted, nálad, ami fontosabb lenne ennél, hogy te fejlődj, hogy te változz, hogy te előre lépj, és ez azt is jelenti, hogy ha te változol, akkor itt a szabadság, tehát az nagyon nem az a fajta kapcsolat vagy kapcsolódás, amit úgy átlagosnak nevezünk. Tehát azt hiszem, hogy közületek nagyon sokan lehetnek, és ki tudja, lehet, hogy majd maradnak is, vagy egyedül, vagy egy nagyon formabontó kapcsolatban. Ezt és hogy nem a hagyományos családmodell felállás. Még azzal együtt se, hogyha mondjuk így a mozaik családokat már hagyományosnak vesszük. Mert van benned egy nagyon erőteljes ilyen erő, szándék arra, hogy erős legyél, hogy magabiztos legyél, hogy független legyél, hogy szabad legyél. Csak ez ugye eddigi családmintákkal, amit hoztál felállással, meg sokan úgy társadalmilag hoznak, meg elvárnak, meg úgy meg is próbálnak most visszaerőltetni ránk, ez úgy nem összeegyeztethető. És olyan érzésem van, mint hogyha ez okozna nálad egy belső konfliktust, hogy még nem tudod. Tehát a régi családmintába már vagy nem illesz bele, vagy valamiért nem tud működni nálad, és ha nem tud működni nálad, nem érted, hogy miért nem tud, de egyébként ezért, mert itt valami teljesen más az, ami neked kell, hogy a jövőd legyen. Tehát ez az, ahova fejlődsz te egyénileg, meg társadalmilag, de és itt picit megint látjuk itt, hogy mint hogyha így előtte járnál, úgymond, a társadalmi szokásoknak. Picit ilyen úttörőnek látlak itt, másnak látlak itt, több szabadság, ezáltal több sebezhetőség, talán pont emiatt is, és most itt is megjelennek a szárnyak. Pedig van egy jó pár kártya, ahol egyébként nem jelenik meg. Oké. Próbálsz beleállni ebbe az újfajta erődbe, próbálsz felnőni és átalakulni ehhez az újfajta kapcsolathoz, de és akkor nagyon érdekes, hogy itt ennek megfelelően itt félig is látjuk a szárnyadat csak. Tehát ez még valahol ilyen visszás, tehát érzel dolgokat, olyan erősnek kell lenned, olyan erős szándékkal kell szinte már harcolnod és fellépned, ami egyébként megint nagyon távol van attól a szent szeretettől, amit szeretnél, de egyszerűen az, hogy ezt a eszméletlen kemény burkot, az elvárásokat, meg a múlt dolgait, meg ahogy régen működtek ezek a párkapcsolatok, vagy ezeket a szokásokat, vagy beidegződéseket, mintákat így le tud verni magadról, vagy magad körül át tud alakítani, ehhez kell ez a nagyon erőteljes, már-már maszkíron jellegű fellépés.
Tehát ez az, amikor ki kell magunknak harcolni, hogy szabadok legyünk. Nyilván az ember nem azért harcol, hogy katona legyen, azért harcol, hogy majd nyugalom és béke lehessen az életébe ezen a ponton. Mert itt nem támadó vagy, hanem egyszerűen le akarod vetni magadról azt, ami nem egészséges. Hát ilyen a láz is, ugye, tehát ott is a szervezetünknek a saját belső ereje az, ami fellázad, és ebbe a lázba feldobja a hőmérsékletünket 38-39 fokra, nem azért, hogy innentől kezdve 38-39 fokba éljünk, nem azért, mintha az jó lenne, nem azért, mintha ezt erőt adna, vagy egészséges lenne, hanem azért, mert az az eszköze annak, hogy utána egészségessé váljunk megint újra. Hogy visszanyerjük és visszakapjuk az erőnket, és az egészségünket, a harmóniát, az egységet, az egészséget. Oké? És picit itt is egy ilyen kellemetlen folyamatot látok nálad, amit nem a te belső igényed vagy önvalód, hanem a kell és a szükség hoz létre, egy ilyen hozzáállást, egy ilyen attitűdöt itt a kapcsolatban. Tehát ez az, amikor nagyon sokan most ezzel szenvedünk, hogy átformálni. Tehát, hogy legyen már jó, tehát legyen már egészséges, és ha ezzel először oda kell csapni az asztalra, hogy na vegyem már észre mindenki, hogy ez így nem jó és nem egészséges, akkor bizony te oda csapsz az asztalra, csak olyan, mintha te bánnád meg utána, hogy hát oda csaptam az asztalra, mint hogyha te éreznél ezért bűntudatot, mert tudod, hogy nem ez feltétlenül, amit te szeretnél, ez még mindig nem az, amit szeretnél, hogy így legyen ezentúl. Nem diktatúrát akarsz építeni, nem arra törekedsz, hogy innentől kezdve te hord a nadrágot, hanem csak azt, hogy senki ne hordjon nadrágot, hanem igazándiból legyen egyfajta partnerség. És ez most egy példa volt, tehát ez is természetesen sok mindenképp lejátszódhat, akár még ha egyedülálló vagy, akkor is küzdhetsz még ezzel, mert ez adott esetben akár vissza is tarthat, az ilyen és ehhez hasonló gondolatok, vagy a hogyan is lesz, vagy ez a bizonytalanság, akár az elképzelések erről az időszakról, hogy na, ezért nem fogok párt találni, és a többi, és a többi, és a többi. De egyébként tudjuk és látjuk, hogy ez nagyon sok nő meg is éli, hogy hát elég karakteres, elég határozott lesz, na így aztán melyik férfiak nem szeretik határozott nőket, persze, mert a férfiak is átalakulnak, de hát a férfiak tanulják meg szeretni ugyanúgy a határozottságot önmagukban, mind a női nembe is, mind a másik felükbe is úgymond. Mert ugyanakkor meglátjátok, tehát minden zsák megtalálja a foltját, tehát ez igazándiból nem lehet akadály, ez csak egy másik út, és lehet, hogy ezen az úton nem járnak olyan sokan, tehát ezen az úton nem is tud az élet eléd rakni olyan sok sikeres példát, ez nem jelentne azt, hogy te lennél sikeres, mert te ne találhatnád meg ilyen határozott módon is. Vagy ezzel a határozottabb éneddel, ezzel az újjászületett éneddel. Itt egy egészségesebb énkép van, de tudjátok, hogy gyakorlatilag egy ilyen sémakémia működik, a megfelelő traumákat bevonzák, hogy együtt aztán vagy tovább traumatizálják egymást, vagy együtt túllépjenek a traumájukon. De gyakorlatilag, ha nincs traumád, mert úgy helyre tetted önmagadat, akkor olyan partnert fogsz behozni, aki szintén helyre tette önmagát. Ebből viszont tényleg, hát valóban, ahogy mondtuk, rendkívül kevés példány rohangál a világban. Tehát lehet ilyen módon mondani, hogy nehezebben találja meg így a párját az ember, de nem lehetetlen. 1, 2, azt hiszem, hogy ez az út talán oda is vezethet, hogy a szabadság, hogy igazándiból, hogy rájön az ember, hogy nem is feltétlenül úgy kell elképzelni a leendő partner kapcsolatokat, mint ahogy ezek a múltban voltak. Na mindegy, tehát úgy érzem, mintha ilyen kettős energia kavarogna így benned, és ez úgy okozna még bizonytalanságokat, okozna még fennakadásokat, vagy megakadásokat, hogy picit te is érzed, hogy túl sok vagy valami túl sok, de hát egyébként nem tudod átalakítani a kapcsolataidat. Most akár, még egyszer mondom, ez lehet párkapcsolatszerelem, de lehet más jellegű kapcsolat is. Oké. De amit üzennek neked a sebezhetőség és szabadság kártyájában, az az,
hogy tedd nyugodtan sebezhetővé magadat, úgymond, mert ha sebezhető vagy, tehát belemész ebbe az átalakulásba, és felvállalod, hogy sokan nyilván megalapozatlanul ebbe arroganciát látnak, ebbe okoskodást látnak, ebbe ezt-azt, hogy túlérzékenységet, hogy bármit is látnak bele. Tehát itt van ez a fajta kockázat, tehát igen, előfordulhat, igen, megtörténhet, hogy nem jól értékelik a helyzetet, nem jól látják, és ezért aztán elkezdenek téged támadni, vagy elkezdenek ilyen-olyan megállapításokat, vagy megjegyzéseket tenni. Tehát ilyen módon valóban lehet, hogy sebezhetővé válsz gyakorlatilag, de ez egy út. Ez a lehetőség, hogy megtaláld az erődet, ami szabadságot hoz neked. Tehát nem az, hogy nem vállalod be a rizikós dolgokat, mert mondva, hogy mit fognak szólni, hogy hogyan reagálnak rá, hanem azt mondhatod, hogy igen, ezt fölvállalom, beleárok ebbe, van annyi erőm és van annyi szándékom, mert most ugye jelenben valahogy remélhetőleg ezt kezded összeszedni, és akkor a jövőben elérsz oda, hogy oké, akkor ezt bevállalom, oké, lesz, ami lesz, mert tudom, hogy csak így tudok áttörni, és csak így tudom elérni a szabadságot. Itt valami eszméletlen szabadság van, és elérhető számotokra. Nézzétek ezt a gyönyörű csillagot a kezébe. Egyébként ez egy jézusi szimbólum, csak szólok. Igen, tehát ez az út a szabadsághoz, hogy felismerni, hogy nem a szüleinken, a testvéreinken, a családainkon, a gyerekeinken keresztül tudjuk megvalósítani önmagunkat, és nem onnan tudjuk megkapni ezt az eszméletlen szeretet bombát, amit tudjuk, hogy kellene lenni, és tudjuk, hogy kellene körülöljen minket, hanem így belül önmagunkba. Tehát ugye ez a belső Istennel, vagy Istennővel való kapcsolódás, ez a belső forrás, a központi forrás, az egységélmény, nagyon sokféleképpen hívják, nagyon sok mindenki, tehát mindenki valahogy, mint hogy ezt, csak az, hogy ezt az emberek általában kívül keresik különböző kapcsolódásaikon, pedig az önmagunkkal való kapcsolódás, a felső helyenünkkel való kapcsolódást tudja ezt megadni. Szóval itt nálatok sokan, vagy itt egy nagy egyedülálló életet látok, tehát, hogy tényleg egy szabadságot, ez a szabadság nem a magányról szól, hanem az a fajta szabadság, amikor nem is hiányzik az, hogy párod legyen, vagy egy nagyon, ahogy mondtam, újfajta párkapcsolatot, amiben tökéletesen megéled a szabadságot, de ez a szabadság nem megy semminek a rovására. Tehát ez nem jelent fenyegetettséget senki számára, se a te, se a partnered számára. Tehát nagyon-nagyon valahogy nem is lehet jól elmondani, annyira valahogy nincs benne így még a tudatodban, hogy milyen lehet, olyan, mint hogy elképzelni sem tudnád, hogy milyen lehet ez az újfajta párkapcsolat most még. Ugye, mert most még itt jelenleg még megy ez a birkózás önmagadba, hogy akkor most ki is vagyok én, vagy hogy is lenne az a párkapcsolati felállás, ami nekem való lenne, amiben én tudnám érezni, hogy szabad vagyok, tudnám érezni azt, hogy megvalósítom magamat, hogy önazonos vagyok. De itt a szabadság, és hogyha egy szabadság és az eszméletlen szeretet energia volt, akkor ennek a szeretetnek a szabad áramlása, ez a kapcsolat önmagaddal, tehát ebben fogod megtalálni, és tudni megélni, és ehhez már egy teljesen újfajta, magasabb szintű párkapcsolat érkezik majd, de mondom még egyszer, azra valószínűleg jelenleg nem is nagyon van rálátás, hogy az milyen lenne, az milyen lehet. Tehát picit, mint hogy ez most az egész lehet, hogy néhányatoknál talomba is van ez az egész párkapcsolat dolog. Mert igen, belementetek így fejjel, beleugrottatok valamiben régen egy ilyen kapcsolati mintában, amiről azt hittetek, hogy jó lesz. Valószínűleg ott azért nem feltétlenül jöttek be úgy a dolgok, valami nem igazán úgy alakult, ahogy szeretitek volna. Ezt itt nekem nem mutatja egyébként a kártya. De azt látjuk, hogy itt azért már sokkal inkább magatokban látjátok a változtás, meg a változtatás lehetőségét. Persze nyilván azt szülít az ember, hogy családját nem tudja cserélni, de azért a párkapcsolat azért sokkal jobban mozgatható és alakítható a kapcsolati rendszerek. Oké, és igen, hiteles akarsz lenni, pozitív akarsz lenni, szabad akarsz lenni, nem akarod, hogy mentálisan, vagy érzelmileg, vagy bármilyen módon kössön, visszatartson, elfolytson, lefolytson, bárki vagy bármi, vagy akár, hogy neked kellene saját magaddal megtenned.
Tehát azt akarod, hogyha furcsa vagy, akkor szeressék benned a furcsaságot, és persze mi az a furcsa, mindannyian furcsák vagyunk, hiszen mindannyian mások vagyunk. Ha ilyen vagy, akkor, de és ez nem az, hogy fogadjanak el, hanem hogy értsék meg, és lássák meg benne, hogy igen, most itt tartok, de ennél majd több is leszek. De nincs gond azzal, hogy most itt tartok, mert hát ez a folyamat, és úton vagyok. Hát persze az úton vagyok, akkor persze egy porosett cipőm, hiszen nem otthon ücsörgök, és értitek? És azt hiszem, hogy ti igazán értitek, csak ti is kérdezitek, vagy várjátok a másiktól, hogy igen, ezt értse meg, hogy ez van. Tehát, hogy szeressék az egyediségeteket, szeressék azt, ahol tartotok, és fogadják el, és ennek az elfogadásnak azért is fogadják el, mert látják, hogy. Tehát oké, most még itt vagy, de holnap már előrébb leszel, holnap már más leszel, mert változol, mert fejlődsz, mert alakulsz, és mindig több leszel. És nem kevesebb akarsz tenni, és nem magyarázkodni akarsz, hogy te nem is vagy ilyen kevés tenni, és sokkal több vagy, csak ő nem képes meglátni, hanem hogy úgy méltányolni egymást, a világot, az életet, tehát a lehetőségeket látni. Ha a helyzeti szituáció van, akkor a megoldást keresni, és azt megtalálni, ahelyett, hogy. Tehát egymás vérét szívjuk, és panaszkodva belemennétek egy ilyen posványba, aminek semmi értelme. Tehát nem kiégni szeretnétek a problémák ismételgetésébe és felhánytolgatásába, hanem a megoldások megfelelése után élni, és szabadnak lenni, és harmonikus életet élni. Ez egyébként a stózok és megtekerések kártyát, aztán megyünk tovább a harmadik területet, a karrier és a célok lesz, tehát ez most a célok is itt van. Itt a célok, nálatok nagyon sok rétű lehet, tehát az is lehet, hogy, tehát innen is találunk majd itt üzenetet, hiszen nem lehet életünk különböző aspektusait teljesen így az egyben külön választani. Na, hát természetterápia, földelés, meg itt azért a ciklikusság. A ciklikusság kártyáról majd azért beszéltünk, mert gyakorlatilag ez egy ilyen ciklus, pont egy ilyen ciklusváltást látok itt most én nálatok. Ahogy mondtam, valószínűleg, hogy beleugrottál egy tipikusabb párkapcsolatba, valamilyen értelemben, vagy tipikus dolgok, lehet, hogy nem tipikusnak tűnt a párkapcsolat, de aztán olyan tipik dolgokat éltél meg, tehát egy picit ilyen langyos vész volt, vagy igazán nem azt adta, azt hiszem, hogy ez a párkapcsolat, amire, vagy a párkapcsolat, vagy párkapcsolatok, vagy kapcsolatok nem azt adták, amire vártál, amit szerettél volna. És igazából most látom azt, hogy, tehát, és talán itt is a hallgass figyelmesen, tehát itt is, minthogyha már hallgass meg, hogy mi a lehetőség annak, hogy változtass, hogy van jogod ahhoz az erőhöz, amitől most még egy picit félsz, és talán egy picit még úgy tekintesz rá, hogy minthogyha nem biztos, hogy nem lehet, hogy én túl erőszakos vagyok, lehet, hogy nem lehet, hogy mégis igazuk van, hogy túl agresszív vagyok, hogy mit képzelek én magamról, és a többi, és a többi, és a többi. Tehát, hogy lásd azt, hogy igazándiból mivel akarnak visszatartani, mivel akarnak fogni megint, és hogyha több erőd van, akkor még több lasztót dobnak rád, és azok még durvábbak, és még bántóbbak, és még jobban próbálnak szembesíteni olyan dolgokkal, amikhez gyakorlatilag jogod van, és azért van jogod, mert nem azért, mert azért van hozzá jogod, mert te nem visszaélsz ezzel az erővel, hanem teszel magadért. Jó, tehát ez pont ugyanolyan, mint a sziket, tehát az orvosnak most kiüt rá a kezére, hogy dobod el azt a szikét, hát most hogy gondolod, hogy belevágsz a mellkasába, hát meg fogod ölni. Tehát értitek? Tehát itt most ti igazándiból kiálltok valamiért, óriási erőket és energiákat mozgattok meg, hogy lezárjatok egy ciklust, változtassatok valamit az életeteken, de nyilván akiknek ez nem előnyös, akiknek előnyük származott abból, ami volt, hát nyilván azok kígyót békát megpróbálnak rátok kiabálni, és nektek kell tudnitok ezt meglátni és lefordítani, hogy ja, ez a kígyó béka, ez nem nekik van igazuk, ugye, mind itt is. Tehát csak megpróbálnak manipulálni, de itt is ez volt, tehát megint ez a vakfolt történet. Hogy ez most jogom van, vagy nincs jogom. Nekik van igazuk, hogy nincs jogom hozzá, vagy a belső hangnak van igaza, és jogom van hozzá, mert ezt magamért teszem, vagy ezt igazándiból meg kell tennem magamért. Azért, hogy lezárjatok egy rossz ciklust. Tehát igazándiból megtalálni önmagatokat. A földelés, természetterápia, ez nagyon tud segíteni nektek egyé válni a természettel.
Lehet, hogy sokan egyébként ott is tudjátok megélni a szabadságotokat egyébként. Megtalálni saját középpontotokat, a kapcsolódásotokat a földhöz, talán stabilabban állni a lábatokon, úgy anyagilag, mint önértékelés szempontjából. És a természetből nagyon sokat tudtok ehhez inspirálódni, nagyon sok pluszt tud adni, nagyon tud titeket segíteni és támogatni, és hogyha eddig nem voltál természetbarát, én azt mondom, hogy akkor is próbáld meg, és adj ennek egy esélyt, és adj neki addig esélyt, amíg nem sikerül megtalálni a természetben azt a békét és harmóniát, amivel hozzájárulást tud lenni az életednek. Mert valahogy így ez a kártya is arról beszél, hogy helyreállítani, visszaállítani valamit, ami elveszett. Ez ugye a saját központod, a saját belső nyugalmad, a saját harmóniád, az, hogy nem másokba keresd ezt a rengeteg szeretet energiát, ami benned van, hanem magadba találd meg. Mert azért is alakult úgy az életed, és azért is kaptál olyan kapcsolódásokat magad köré, már gyerekkorodban olyan családot. Nem azért nem kaptad meg kívülről rengeteg szeretetet, amit másoknál látsz, hogy megkapnak, mert neked nem járna. Azért kaptad, hogy már neked az a feladat, hogy magadba fedezd fel ennek a forrását. Ha te azt látod, hogy benned sokkal, tehát hogy azt látod, hogy az emberekben nincs elég szeretet magad körül, ott van egy mögöttes tény, mögött. Hogy benned rengeteg szeretet van, amit te érzel és értékelsz, és az jön valahonnan, honnan jön, belőled jön. Benned több szeretet van, mint bárki másba. Tehát te mindig ott vagy magadnak, tehát az, akitől rengeteg szeretetet kaphatnál, az a lehető legközelebb áll te hozzád, az te magad vagy, te magadra támaszkodj. És gyakorlatilag, minthogyha erre menne ki ez az egész, és minthogyha ez az egész megtörténne, akkor majd fognak jönni másfajta karakterek is az életedbe. Mind akik eddig ott voltak, és akik igazán tényleg ilyen valamifajta limitáltsággal voltak jelen. De pont azért ez ilyen ösztökélés volt a te részedről. Lehet, hogy régebb voltak küzdesz ez, mert ugye a karma úgy működik, hogy mindig egyre és egyre jó, hát hogyha ennyi nehézségek árán, kis nehézségekkel nem lépted meg, akkor egy picit nagyobb nehézség, hogy jobban ösztökéljen. Jó, azt sem elég, akkor még emelünk a dolgon, addig még az ember kénytelen nem lesz a végén mozdulni. Jó, tehát nektek itt valahogy ezt látom, hogy minthogyha a saját magatokban lévő szeretet eszméletlen mennyiségére kellene ráébrednetek, és ahhoz kapcsolódnotok, és abban kivirágoznotok. És gyakorlatilag ezt tudná majd a lehetőséget és a változást, ez adja a lehetőséget, és ezt tudja a változást elhozni, hogy a szabadságot megéljétek. És hát szerintem egyébként a kapcsolódást az angyalaitokkal is, hiszen itt majd az őrangyal kártya is itt van, de nézzük is, a karrier és a cél. Hát ez lehet karrier, lehet, hogy cél, van akinél a kettő ugyanaz, van akinél más-más, hát majd látjátok, hogy kinél miről van szó. Harmónia és elhatározás, szent terv és őrangyal, ugye múlt, jelen, jövő, így megyünk. Hát a harmónia és elhatározás, tehát azért itt látjuk, hogy van egy nagyon erőteljes olyan leszületésetek, vagy olyan elképzelés, van egy nagyon finom belső világotok, és hát ezen a területen is, tehát olyan, úgy indultatok neki a dolgoknak a múltba, a karriernek, vagy akár hogy a céljaitok majd megvalósul, tehát van itt egy nagyon szép, akár mint csak itt, egy nagyon szép tisztánlátás, tisztánérzés, tiszta értékekről, egyensúlyra, harmóniára való törekvésről. Itt azért meg lehet, hogy az is benne van, hogy na, tehát akkor volt otthon valami fajta minta, látod, hogy az nem jó, láttad, hogy az azért úgy anyagilag sem hoz egy biztonságot, vagy karrier, vagy valami, tehát azért itt a szülőknél, illetve itt a környezetedben, itt a karrier és cél szempontjából sem volt valószínűleg teljesen rózsás a helyzet, vagy olyan mind, amit te szerettél volna, vagy elképzeltél volna magadba, vagy kör során, hogy alakultak volna a dolgok, ugyanis a harmónia és az elhatározás kártyájában azt mondja, hogy tehát harmóniát akarok, mikor válik fontossá, hogy harmóniát hozzunk létre, hát hogyha valami ki van billenve az egyensúlyat, tehát csak akkor akarhatjuk visszabillenteni, egyébként élveznénk.
Oké, tehát volt itt is valami fajta konfliktus, volt itt valami, amit el akartál kerülni, vagy nem akartál megismételni, vagy nem akartál úgy járni mind. És ez lehet, hogy családi minta, lehet, hogy előző életek tapasztalata, de mindegy, tehát azért itt voltak ilyenfajta szorongások bennetek. Mint hogyha egy picit többen tudtátok volna, az lett volna valamilyen motivációs energiait, hogy valami ne történjen meg, vagy valahogy ne úgy legyen, hanem amúgy legyen. Tehát értitek? Volt valami negatív viszonyítási alap, amit mindenféleképpen el akartok kerülni, meg akartatok előzni, vagy nem akartatok úgy járni, vagy valami, amit nem. Amit nagyon erőteljesen elutasítottatok. Az nem jó, az nem elfogadható, az nem harmonikus. Na, ahhoz képest én többre, jobbra és szebbre és ilyenembre vagy olyanabbra törekszem. Valószínűleg nagyon sok mindenre ráláthattatok, hogy mi nincs jól, mi az, ami nem jól működik, nem jól funkcionál, mi az, ami nem elfogadható, most akár az egyéni életedben, személyes életedben nem beleegyeztethető, vagy nincs rendjén, vagy akár úgy társadalmilag nem tudtál azonosulni vele. Ez nem csoda, mert nagyon sok dolog rendkívüli módon élhetetlenül és egészségtelenül és diszharmonikusan zajlik a munkaterületén a mai világban. Úgyhogy nem is csodálkozom rajta, tehát hogy valaki ennyire érzékeny, akkor ez látja ezen a szinten és azon a területen is, hogy mennyi minden nincs rendjén, és mennyi minden nincs jó, és mennyivel jobban lehetne ezt csinálni. Így, meg így, úgy, meg amúgy, ilyen és ilyen körülmények és feltételek között. És minthogyha ebben a szent tervben, egyébként van itt egy másik kártya is, jelek és emlékeztetők szintén. Tehát azért itt megint felsejlik, és azért itt erősebben a karrier és a cél területén, de ugye itt célok is itt vannak, ez lehet akár egy teljes életmód, életstílus, lehet párkapcsolat, szerelem, bármi. Tehát azért vannak itt emlékek, hát a szent tervvel, angyalkártyával, pozitív emlékek előző életeitekből, amik alapján pontosan tudjátok, hogy kellene ennek lenni. És gyakorlatilag most látunk, ezen a területen is, és akkor gyakorlatilag mindhárom területen egy nagyon erős tudatosodást látunk, hogy ez legyen már jobb. Hogy nehogy már ennyi legyen az egész. Mind amennyi itt évtizedek, évszázadok, évezredek óta ismétli egymást, vagy önmagát a történelem, társadalom, vagy az emberek élet. Legyen már ez jobb és sokkal jobb. És itt valami szent terv is itt van. Itt van az elhatározás, szent terv, jelek és emlékeztetők, nagyon erőteljesen meg akar itt születni valami. Nagyon erőteljesen karrier és céljait szempontjából, nagyon magas álmaid, terveid, vágyad és elképzeléseid vannak. A harmadik és az elhatározás kártya mutatja, hogy múltban nagyon sokszor ki is szálltál ezekből a konfliktusos dolgokból, vagy ellentmondásos dolgokból, vagy számodra nem elfogadható dolgokról, mert valamilyen értelemben a békét, vagy a nyugalmat, vagy ezt az életmódot, vagy ezt a kielégítő életet nem tette lehetővé számodra, amiről úgy pontosan látod, hogy azért úgy is lehetne élni. Szóval valószínűleg nagyon sok mindenre nemet mondtál, vagy nagyon sok mindentől elhatárolódtál, nagyon sok mindenben nem voltál hajlandó belemenni, mert egyszerűen nem vállalhatatlan. És akkor itt jönnek ezek a dolgok. Tehát jönnek az, hogy akkor oké, akkor most itt mozgassuk meg így az energiát. Akkor kezdjünk valami újba, vagy csináljuk valahogy máshogy, csináljuk jobban, emeljük a szintet. Tehát nehogy már megragadjunk, az nem jó, akkor változtassunk, akkor tegyünk valamit. Most akár a saját szinten, de mindegy, hogy még kinél milyen szinten. Oké, itt a múltban csak azt láttad, hogy nem jó, nem, passz, nem jó. Itt a jelenben már itt vannak az egyértelműbb jelek, és kezdenek kialakulni a tervek és az elképzelések a fejedbe, hogy akkor mégis ha már annyira tudod, hogy nem, meg mi nem, akkor most már, hogy hogyan legyen ezután. Hogy a szándékaidat erről a többről, amire még emlékszel, pontosan emlékszel, sejtszinten,
Hát, hogy nem feltétlenül ebből az életedből, saját szinten. De mondjuk olvasmányaid, filmek, példák magad előtt, azok úgy azért fognak meg, és azért ismer, mert egy ilyen ismerős érzés, hogy tényleg ez az, tehát tényleg ez más érzés, ez több érzés, ez jobb. Ezek mind-mind azért hívnak és szólítanak titeket, mert emlékeztek, hogy igen, tehát így lehet, vagy igen, vagy erre kellene törekednetek. Na a lényeg, hogy a Szent Terv kártya, az angyalaitok üzenete az, hogy jók a szándékaitok, hogy igen, a legfőbb jóra törekedjetek, és kezdjétek el átalakítani a dolgokat, ne elégedjetek meg a kevesebbel, vagy a kevésbé harmonikussal. Jó? Tehát, hogy a legfőbb jóra való törekvést valósítsátok meg, hogy ezek a szándékaid jók. És lehetséges számodra, hogy ne adjál, vagy hogy nem adjátok, tehát Szent Tervet nem szokás feladni. Tehát annak általában nem az a sorsa, hogy elbukjon. Hát lehetnek kudarcok, de gyakorlatilag akkor úgy újabb lendület, és még mindig ugyanarra megyek. Tehát azt úgy végképp nem adja föl az ember, elszenvedhet benne átmeneti vereségeket, de akkor utána összeszedi magát, és megy tovább, mert az attól szent, hogy tudom, hogy hát arra kell menni, és akármi is történik, és tűzen vízen át. Mutatja, hogy van itt lehetőség, tehát amivel kapcsolatban kapjátok a jeleket, amikre így ilyen módon emlékeztek. Ez az út, ez jó számodra. Egyébként a 111-es szám kapcsolódik ez a kártyához. Jó, tehát arra ösztönöznek, hogy lépj be a megadás állapotába. Hogy igen, hogy felismerd, hogy a szándékaid, azok jók, hogy a terveid elkezdenek kibontakozni, hogyha elkezdesz az elképzeléseid után menni, a jelek után menni, az emlékeid után, az emlékeztetők után menni, amit küldenek nektek és adnak nektek. Hogy tudom, hogy ráléptek erre az útra, és tudjátok, hogy még ha tartogat és kihívásokat, vagy bármit, és akkor igazából minden élmény és minden tapasztalat az előre visz titeket, a növekedés felé vezető útra visz titeket. De hát jeleket kaphatsz arról, hogy a helyes úton jársz. Tehát erről is arra, és most megint itt van még egyszer ugyanaz a jel, tehát ugyanaz a jézusi szimbólum. Tehát ne kérdőjelezd meg, hogy a céljaid, vagy az út, amit úgy karrier szempontjából látsz magad előtt, az a számodra helyes. Nem úgy kell valahogy nézni, hogy bejön vagy nem jön, sikerül vagy nem sikerül, hanem hogy hát ez az utam, akkor ezen megyek. És akkor majd meglátjuk, hogy minden történik ezen az úton. És igazából ezt úgy látjuk még, mint hogy terv, meg jelek, emlékezhetők, tehát minthogyha ez most még így kialakulóban, vagy még inkább átalakulóban, formálódóban lennének, tehát minthogyha ez úgy valami körvonalazódna, valami alakul. Ezért is van, hogy a jövőbe mutató kártya az őrangyal kártyátok, amelyik pedig beszél arról, hogy hát ehhez minden segítséget, minden támogatást, úgy angyali, mint minden egyéb támogatást meg fogtok kapni. Mert ez egy szent terv, tehát támogatott. Az utadon jársz. Jó, tehát a szent terv az azt jelenti, hogy valahol a életfeladatodba készülsz belelépni, és azt arra próbálsz átváltani, és ez mindig helyes, és ez az ember mindig kap támogatást. Tehát gyakorlatilag azt mondják, hogy itt bármi történne majd veled. A terveiddel, céljaiddal kapcsolatosan a karrieredben. Lesz is kihívás, vagy buktató, ahhoz lesz segítség is, támogatás, védelem, hogy tovább menj. Most nem azt mondom, hogy lesz bukás is itt, hanem hogy ha lenne, akkor lenne hozzá segítség is. Tehát gyakorlatilag nincs mitől félni, nincs mitől tartani. Boldogság, az egyszerűség. Meg ugye hát ez a kristálytisztaság. Az egyszerűség, a tisztaság,
Oké, tehát nem kell túl bonyolítani, nem kell túl agyalni, nem kell túl cifrázni. Boldognak lenni egyszerű, mert gyakorlatilag döntés kérdése. Azért a döntés, hogy hogyan éljük meg azt, ami történik velünk. Mindenben azt látjuk, hogy félig tele a pohár, vagy félig üres. Legyél nyitott, legyél belátással a dolgokra. Készülj arra, hogy bármi megérkezhet, bármi történhet. Ilyen értelemben ez a boldogság, ez az egyszerű boldogság, ami... Tehát legyél nyitott arra, hogy a boldogság csak úgy belopózik az életedbe és rád talál. Mindenféle nagyobb faxni vagy felhajtás nélkül. Egyszerűen csak azáltal, hogy élvezed az életedet. És hogy látod, hogy félig teli van az a pohár. Lehet, hogy sokan... Hát, ez megint egy ilyen visszásság, és a körülöttetek lévő emberek vakfoltjaira mutat rá. Lehet, hogy bizonyos emberek nem értik, hogy mire készültök, milyen terveitek, milyen vágyaitok, milyen elképzeléseitek vannak, mert azt látják benne, hogy hát ez visszalépés, hát ebben nincs annyi pénz, ebben nincs annyi karrier, ebben nincs annyi lehetőség, ebben nincs annyi siker, elismerés, nem tudsz összeharácsolni belőle annyi pénzt, vagy nem tudsz belőle fenntartani. Miért akarsz, miért elég neked egy, nem tudom, én most mondok valamit, egy 70 négyzetméteres kis édes kis házikó, hát az nem egy kétszintes, nem tudom én, 200-300 négyzetméteres ház, mint amiben eddig laktál, hát miért költön, épeszű ember nem költözik kisebbe. Tehát értitek? Ez most csak egy példa, de valahogy így, ami úgy a közfelfogás szerint értelmetlen, vagy érthetetlen, mert inkább a békére, a nyugalomra, a harmóniára, az egyensúlyra, a tisztességes dolgokra épít, semmint a túlon túlra. Tehát olyan dolgokra, amik már túlzások, amik nem üres dolgok birtoklásában látod meg az élet, vagy a dolgok értelmét. Nem olyan célokat kergetsz, mint mások. Nincsenek akkora elvárásaid. Illetve még inkább mondom, hogy a békességet és a nyugalmat ott találod meg. Oké, ahol ők nem tudják elképzelni se. Az ő szemszögükből úgy látszik, hogy te megelégedsz a kevesebbel, gyakorlatilag te pedig már tudod, hogy ez a kevesebb, na ez a több. Tehát ők még egyszerűen nem látják el azt, hogy elmennek amellett, amire te kifejezetten rástartolsz, mert az értékesebb, mert az több. Ők még nem látják benne az értéket, ez nem azt jelenti, hogy nincs ott, és hogy hát ugye itt az angyalok mutatják is neked, hogy igen, hát jól látod, hogy igen, ebben van az érték. Nem abban a túlon túlban, amit mások hajszolnak, üres álmok. Már a személyes nyugalmadat, az elégedettséged, a békédet, a harmóniádat, a természethez való kapcsolódást, aztán többre értékeled, mint státusz dolgokkal próbálnád meg hát az űrt betölteni a szívedbe. Hát, kedves egyes paklit választók, ez egy nagyon szép olvasás volt, én remélem, hogy kaptatok nagyon sok megerősítést is azzal kapcsolatban, hogy mi az, ami itt mint jövőkép itt van, mi az, ami itt mind lehetőség itt van a számotokra. Ezekben szerettek volna az angyalaitok, az őrangyalotok megerősíteni, ebben szerettek volna tanácsot adni és rálátást, hogy ezekben szerettek volna tanácsot és rálátást adni nektek. Remélem tetszett a videó, hogyha így van, akkor kérlek, ne felejtsétek el lájkolni, ne felejtsétek el megosztani, és ne felejtsétek el feliratkozni se a csatornára. Ha még nem lennétek, de hasonló tartalmak érdekelnének titeket, remélem, hogy találkozunk is minél hamarabb valamelyikben. Legyen így. Sziasztok! Hát, kedves kettes paklit választok, nagyon sok olyan lapot kaptatok, többet, és 1, 2, 3, 4, 5 kártya is itt van, ami az előző pakliban is benne volt, most akkor több mind a fele. Most már tudjuk, ti is, én is, hogy miért nem lapokból választottatok, miért kellett most ásványokból választanotok.
ahhoz, hogy megérkezzen az üzenet. Na, de a lényeg, hogy itt van a tiétek. Az átalakulás kártyájával kezdődik nálatok a történet. Ez ugye felsősorban az otthonról és a családról világosít fel minket, múlt, jelen és jövő. Így vannak egyébként a kártyák a 3 különböző témára. Szóval az otthon és a családról, az átalakulás energia, kezdőkártya, hogy ez a múlt, ez most tulajdonképpen mennyire nyúlik vissza, mennyire a kezdetekről szól, a gyerekkorotokról szól, vagy a múltatokat tekintve, csak idézőjelben, csak az elmúlt pár évről adott esetben, az nyilván mindenkinél más-más lehet. De mutat itt egy új energiát. Átalakulásról beszél, de az átalakulás folyamata mindig belép az ember valami újba, valami ismeretlenbe, egy olyan felállásba, vagy olyan időszakba, ami még nem volt, amit még nem tapasztalt, amit még nem élt át. És ha ez, vagy akiknél ez gyermekkorról szól, mármint hogy adott esetben mondjuk olyan szülőkhöz érkeztetek, akik abszolút újak a ti lélekutatokba, mármint hogy valamilyen karmát, bármit letettetek előző életetekbe, és most egy teljesen új közegbe születtetek bele, az okozhat olyan érzést, hogy nem eléggé kötődök, vagy nem eléggé vagyok a helyemen, vagy nem értem, hogy kerültem én ide. Tehát okozhat olyan idegenség érzést. Most akár a szülők, akár más szempontokban sok minden felmerülhet itt, hogy mi az, ami új, mi az, amiben még nem gyökereztetek meg, mi az, ami más, mint amit eddig ismertetek, és amiben eddig úgy benne voltatok. És ráadásul ez valamikor feldobja az embert, és van, amitől ezzel együtt jön egy ilyen kalandvár, jön egy ilyen kibontakozási lehetőség, csak hogy itt a hallgass figyelmesen kártyában, én azt látom, hogy sokkal inkább mostani időszakban kezditek, a jelenben kezditek azt meglátni és megfigyelni, hogy mi mindennel kapcsolatban áll rendelkezésetekre sokkal nagyobb lehetőség, mint a múltban, mert a hallgass figyelmesen kártya az azt mondja, hogy figyelj, csendesedjen egy picit, tedd félre a dolgokat, és akkor figyelj csak oda jobban. Ja, figyelj csak meg jobban a jeleket, vagy figyelj csak hallgass, hogy belül mit érzel, hogy mit gondolsz azzal kapcsolatban, amiben vagy, ami történik, vagy akár ami történt. Mert hogyha belőle figyelsz, befelé figyelsz, hallgatsz figyelmesen, akkor talán észrevehetsz és meghallhatsz olyan dolgokat, olyan igazságokat, olyan érzéseket, olyan gondolatokat, amik talán újak és meglepőek lehetnek a te számodra. Valami fajta igazságot egyébként. És ha azt nézitek, hogy itt a jövő kártyája az erő és a szándék kártyája, akkor nem kérdés, hogy amit meghallhattok, és amire rájöttek, és rádöbbentek ezekben a napokban, ebben az időszakban, amikor nézitek ezt a videót, azt titeket valamiféle erő megszerzése, vagy gyakorlása felé visz. Hogy a szándékaimhoz van elég erőm. Tulajdonképpen van, minden körülmények között van, vagy most már van, hogy a körülmények átalakultak, vagy a átalakult körülmények dacára, vagy pont épp azért. Van lehetőségem arra, hogy erős legyek. Hogy a lehető legtöbb jót, vagy a lehető legfőbb jót megteremtsem. Otthonról és családról beszélünk, nyilván megtaláljam a helyemet a családba, és hogy melyik családba, az más kérdés. A család fogalma is átalakulhat. Egyébként, kik az igazi családaim? Van egyáltalán igazi család? Vagy pedig mindegyek vagyunk, mert ha mindegyek vagyunk, akkor picit lehet, hogy a család fogalmát is át kell érni. A reinkarnáció elmélet alapján egyébként is, tehát állandóan változik a felállás. Nem könnyű megfogalmazni egyértelműen. Ha amikor a család és otthonról beszélnek a kártyák, akkor kire gondolnak? Otthon az a hely, ahol elvileg jól érzed magad, ahol elfogadnak, ahol nem okoz gondot beilleszkedni, de amikor megjelenik itt nekem az erő és a szándék, akkor azt mutatja, hogy ehhez erő kell, és ez egy bizonyos szándékokat
hát meg kell fogalmazni, és akkor kell, hogy legyen erő azokat végigcsinálni, végighaladni, hogy ne tartson vissza semmilyen olyan átalakulás, vagy olyan változás, ami végbe ment a múltban. Oké, lehet, hogy a múltban is már, lehet, hogy az átalakulások is azért történtek, hogy képesek legyünk bármit is átalakítani. Hát egy családtagjaitól távolodtál el. Oké? Hát, hogy elkezdted őket tisztábban látni, vagy lehet, hogy épp el voltál távolod, és elkezdted látni valójában, hogy annak mi az oka, vagy annak volt-e értelme, vagy nem volt. Vagy mi volt az oka. Oké, de belül halljátok, és ez a lényeg, és ezért érkezik el a kártya, mert belül ott van kristálytisztán egy hang, ami elmagyarázza nektek pontosan, hogy mi van. Megérzések is lehetnek ezek. Lehet, hogy nem tetszik ez a hang, amit mond. Lehet, hogy nem tetszik ez az érzés, de nem is az a lényeg, hogy tetszik vagy nem tetszik. Informál valamiről, rámutat valamire. A belső hang az mindig a javunkat akarja, a belső útmutatás az mindig szeretetteljes és támogató, és mihez támogat? Ahhoz, hogy erős legyél. Hogy szándékaidba erős legyél. Hogy bármit is fontolgatsz majd a jövőbe, bármit is szeretnél a jövőbe majd megvalósítani. Vagy hogy rágyere a jelenbe, hogy mit szeretnél majd a jövőbe megvalósítani. Azokkal kapcsolatban, hogy térj vissza az eredeti szándékaidhoz. Lehet, hogy valami rossz irányba kezdett el alakulni, változni. Hallgass a szíved, és térj vissza az eredeti szándékaidhoz, az eredeti elképzeléseihez, vagy elképzelésedhez. Lehet, hogy volt egy irány, amiről letértél valaki vagy valami miatt, valakinek vagy valaminek az érdekébe, és lehet, hogy ez hasznos volt, lehet, hogy ez helyes volt, lehet, hogy tévedés volt, de ha helyes is volt, akkor az már kifutott. Ha meg nem volt helyes, akkor meg pláne. Ez vissza kell, majd a jövő az lesz, hogy visszarendeződik majd valami. Egy eredeti, egy jobb állapotába. Vagy az eredeti szándék legyen ismét kitűzve, ne az, ami időközben változott. De kérjünk ide egy kis segítséget, hogy itt tisztán lássatok, mert itt valami jelenleg nincs rendjén. Valami vakvágányra jutott, vagy most már vakvágányra jutott. Lehet, hogy egykor célt szolgált, vagy okkal volt, de akkor ez az ok elfogyott, és már nincs. Tehát valami nem jól van, és hallgass figyelmeset, belülről eszméletlenül kapjátok a jelzéseket. Csak lehet, hogy sokan ezt elsöpritek, vagy kitejként tartjátok számon, vagy nem tudom, vagy nem figyeltek, nem hallgattok ezekre a belső hangokra, ki tudja. Ó. Hát elég viseltes ez a hajó. Hát ideje lenne visszatérni a béke kikötőjébe. Ideje lenne találni egy nyugodt menedéket, egy szelíd kikötőt. Nyugodtabb, békésebb kapcsolatokat, kapcsolódásokat, otthont, családot. Itt valami feszültség van. Valami nem az igazi már, valami átalakult. És ideje megoldani, és ha lehet, közösen, akkor közösen. Ha mások ebben nem partnerek, akkor egyedül találd meg az utadat, találd meg egyedül a saját békés kis kikötődet. De a háborgó tengerre nem kellene már kifutni.
Nem kell újra és újra belefutni, újra és újra megpróbálni kihajózni, vagy kényszerítve érezni magad, hogy na már megint neki kezdjek, és már megint menjek, és vállaljam az ütközeteket. Menj be a nyugodt kis kikötődbe, saját kis békés teredbe, és ne engedj oda be háborgó elemeket, és ne fuss olyan vizekre, ahol túl vadak az energiák. Erő és szándék tér vissza az eredeti tervhez. Az eredeti terv nyugodt, békés, otthon, család élet. Az otthon az a hely, ahol a legtöbb béke, a legtöbb harmónia, a legtöbb elfogadás, a legtöbb szeretet van. Az a békés kikötőnk, az otthonunk. És ha ez van partner, lesz partner, akkor vele együtt, ha szeretnétek, ha nem, akkor külön. Nyilván pontosan tudjátok ti, hogy ki az, akivel feszült a viszony, ki az, akivel, hogyha összefuttok, ha találkoztok, ha összeütköztök, akkor az nagyon erőteljes érzelmi hullámvasút, vagy hánykolódás, felesleges. Hát mutatom még egyszer közelről ezt a hajót, tehát annyira szegény, tehát olyan ramaty állapotban van. Tehát tényleg ráférne már egy kis békenyugalom, meg egy kis rendbe hozni. Kicsit kipofozni, tatarozni. Ráfér a törődés. De az úgy nem megy, hogyha folyamatosan jobbról-balról rángatják a viharok. Neki ütköznek. Hát most lefestitek, és akkor kifut megint a víz, és megint valaki telébe találja oldalt, puff, megint lement a festék. Tehát itt valami túl nem tud beállni, vagy nem tudjátok tartósan megtartani ezt a békét és ezt a nyugalmat. Mert valamit, amit tennétek, akkor megint, ha valamiből vissza kéne vonulni. Mert folyamatosan, és amíg folyamatosan kiteszitek magatoknak, vagy magatokat ennek, vagy amíg sűrűn teszitek ki magatokat ennek, anélkül, hogy ott elég idő eltelne ahhoz, hogy pihenjetek, hogy zaklatottan belefuttok megint, akkor megint csak egy újabb sérülés, vagy nem is tudom. Tehát itt, igen, itt ki kéne kötni ebbe a békés kikötőbe. Hagyd, hogy a nyugalom lecsendesítse vizeidet, mármint hogy az érzéseitek elnyugodjanak, és ne legyen zaklatottság bennetek. Ne legyen fájdalom vagy sértődöttség bennetek. Na nézzük a kapcsolat és a szerelem területét. Spirituális fejlődés, bátorság. Ja, bátorság és merészség. Ide 2 kártyát kaptatok, várjatok. Igen, és ráadásul ez egy nagyon érdekes páros itt a jelenre. Bátorság és merészség, könnyedség és méltóság. Ez nagyon ellentmondásosnak tűnik, vagy 2 nagyon különböző energia, de itt vannak mégis együtt a jelenben, és ráadásul bíz az univerzumba. Tehát igazándiból itt olyan, mintha ilyen kaotikus lenne most itt a helyzet. Egyszerre élitek meg, vagy egyszerre szükséges bátornak és merésznek lenni, ugyanakkor könnyednek és méltóságteljesnek. Bár a méltóság, a bátorsággal és a merészséggel nyilván még összefér, ez a könnyedség egy picit ilyen... Mert bátorság és merészség, ez picit ilyen fegyelmezettebb energia, ilyen fókuszáltabb. Oké, most figyeljünk, oké, most koncentráljunk, oké, most legyünk jelen, mert itt most vannak olyan dolgok, amikkel kapcsolatban bátornak és merésznek kell lennünk, ugyanakkor meg a könnyedség kártya pedig azt mondja, hogy jó, hát ugyan, hát élvezd az életet, hát foglalkozz azzal, ami szép és jó. Na, de ne vonjunk csak előre, mert most itt előre szaladtam, de gyakorlatilag ez a jelenetek, de kezdjük ugye a múlttal. Spirituális fejlődés. Hát ugye beszélnek itt az angyalaitok arról, hogy hát azért itt a kapcsolatok, vagy a párkapcsolat, meg kapcsolatok, meg párkapcsolatok ugyanúgy lehetnek itt,
Szóval, hogy egy elég erőteljes és intenzív időszakon mentetek át, mert itt valami óriási fejlődés itt volt. Oké, és azért a legtöbb esetben, nyilván nem kizárólagosan, de a legtöbb esetben a fejlődés azok nagyon nagy leckéken, súlyos leckéken keresztül történik. Tehát itt azért valami konfliktusos dolgok, itt azért valami nagy vagy nagyszerű dolgok voltak. Hát nem úgy, hogy nagyszerű, hogy jó, hanem hogy nagy volumenű. Úgy tűnik, hogy a kapcsolataid meg a párkapcsolataid tekintetében erősen olyan partnereket kaptál, olyan emberek voltak körülötted, vagy olyan embereket választottál párul, akiktől nagyon sokat tanulhattál, és nagyon sokat fejlődhettél. Tehát itt azért ezek nagyon erőteljesen nálatok is sorsszerű kapcsolódások. Tehát ahhoz kaptátok a párotokat, amit éppen tanulnotok, fejlődnötök kellett, mint személyiség, és talán igazándiból, mint spirituális lények is, hiszen ezek egyébként alapvetően nem teljesen külön választhatóak. Itt jó esetben lehetnek magas rezgésszintű partnerek, akik inspiráltak titeket, rosszabb esetben pedig alacsonyabb rezgésszintűek, akikkel azt láttátok, hogy mit nem, vagy hogyan nem, vagy mitől nem működik egy kapcsolat. És gyakorlatilag ezt azért hozták az angyalaitok, a vezetőitek körétek, hogy ezek közül valamelyik megtörténjen. Tehát ugye attól függően, hogy. Jó, tehát ami lehetett, amire szükségetek volt, annak megfelelő partnereket kaptatok. És igazániból itt minden a tanulást és a fejlődést szolgálta. De valahogy nagyon azt érzem, hogy nagyon keményen megdolgoztak titeket, hogyha itt az a cél, hogy a végső cél egy ilyen kártya, hogy bíz az univerzumban párkapcsolat területén, akkor itt azért tényleg valami erőteljes dolog van, és igazándiból most valamilyen kettősség is itt van megint, ezen a kártyán túl is egyébként, mert minthogyha itt igazándiból már nem is erről lenne szó, mert oké, ez a módatok volt, de minthogyha most akkor itt eljött volna annak az ideje, hogy tényleg semmi ne korlátozzon, semmilyen tapasztalat ne korlátozzon abba, hogy. Tehát bízz az univerzumba, akit raknak és akit hoznak, az neked szól és okkal kerül az életedbe. Most mondok egy nagyon szélsőséges példát, mert a szélsőséges példákon keresztül egyértelműen látszódnak a dolgok, és aztán remélhetőleg majd a saját életetekben akkor az árnyaltabb realitásokra, a saját életetek realitásaira könnyebben ráláttok. Tehát egy szélsőséges esetben mondjuk megismerkedtél valakivel egy szórakozó helyen, és tök jó fejnek tűnt, és tök rendben tűnt minden, és óriási szerelem, és együtt éltetek, és összeházasodtatok, és családotok lett már, mint hogy teljes mértékig elköteleződtél, de aztán kiderült, hogy ő mindennek dacára továbbra is sokkal jobban érdekli a szórakozás, mit tudom én, adott esetben mondjuk alkoholista, és elissza a pénzt, és nem törődik a gyerekekkel, és csak részegen kerül haza, és a többi, és a többi, és a többi, és mondjuk szétmentek, akkor a következő kapcsolatot ne ez határozza meg, hogy na, akkor én soha többet nem ismerkedek szórakozó helyeken. Jó, tehát hogy ne erre menjen ki, hogy akkor most már ilyet nem akarok, hanem akkor egy másmilyet. Oké, tehát hogy ne címkézzetek, ne ítélkezzetek. Hogy legyen bátorságotok és merészségetek, könnyen és méltósággal részt venni a kapcsolatokba és a párkapcsolatokba. Hogy ne hagyjátok, hogy a múlt negatív tapasztalatai szűrőket rakjanak rátok, mert ezzel igazándiból nem biztosítatok be semmit. Mert ha tőlük vagy rajtuk keresztül kell valamit megtanulnod, és az első kapcsolatodban nem találtad ezt meg, akkor majd, és azt mondod, hogy oké, én többet szórakozó helyen nem ismerkedek, akkor majd megismerkedsz valakivel, most megint mondok valamit, valami homlok egyenest, megismerkedsz valakivel egy könyvtárba, de a leckéd még mindig ugyanaz, tehát érzelmileg ugyanezt fogod megélni. Majd a sors megtalálja, hogy neki majd milyen defektje lesz, ami szintén neptuni energia, milyen gyengesége lesz. Miért fog elhanyagolni, és miért nem lesz ugyanúgy elérhető, és miért nem nyújt ugyanúgy egy biztos támaszt és alapot.
ha te azt kerested volna bármelyikbe is, már az elsőbe, és csak mellé nyúltál, akkor a következőben majd máshol keresed. Tehát értitek, hogy miről beszélnek itt a kártyák? Hogy bízz az univerzumba, hogy bízz abba, hogy tulajdonképpen a párkapcsolat és a kapcsolatok, a szerelmi életet is az a terület, ahol bizony a felgyorsult világba, hát jönnek-mennek az emberek. És kell bátorság és merészség ahhoz, hogy mindenki felé nyitottak legyünk, és amikor már látjuk, hogy milyen az ember, akkor lássuk benne azt, hogy oké, ez most akkor ki ő, mi ő, mennyire rezonálunk együtt, mit tudunk egymásnak adni, van-e dolgunk egymással, vagy nincs. Tehát ilyen könnyedebben és méltósággal venni a dolgokat, ha sikerült ezt jól megfogalmaznom. És azt hiszem, hogy jelenleg valahol már ti is felé kezdtek egyre tapasztaltabbak lenni, és egyre inkább rálátni, hogy az emberek sokszínűek, és annyiféle ember van. Ez akár azt mondja, hogy áramolj mind a víz, tehát ne állj ellen csak azért, mert őt mondjuk egy szórakozó helyen ismerted meg, most maradva a példánál. Oké? Ez a kártya a könnyed áramlásról szól. Ne siess, de ne is lassíts. Ne rohanj, de ne is toporogj egy helybe. Okkal kerülnek majd eléd az emberek. Hogy olyannak lásd, igen, most kezditek el olyannak látni az embereket, amilyenek. És ezt is tanultátok, hogy micsoda sokféle ember létezik. Hát most lehet, hogy nekem igazániból az jött át, hogy micsoda sokféle defektjei lehetnek az embereknek. Hát igen, így is igaz. Nem lehet kiszűrni, nem lehet előre megmondani, nyitottan és tisztán lehet őket látni és felismerni. Felismerni, hogy kik ők valójában. Belátni az álcák mögé is. És látni azt is, hogy attól függetlenül, hogy ilyenek, olyanok vagy épp apolyanok, mi mindent tudnak tanítani, mi mindent tudnak hozzáadni az életetekhez, ha elég bátrak és merészek vagytok. Itt most, ez akár, most hoztam egy negatív példát erre az alkoholizmusra, de ez minden pozitív dologra is. Mondjuk korbeli különbségek véget. Hogy ne limitáljátok, hogy ki illik hozzátok, vagy kit engedtek közel magatokhoz, vagy kihez kezdtek el közeledni, mert nyilván, hát most maradva a példánál, nyilván ne válasz be direkt egy ekte alkoholistát, csak azért, mert tehát nem erről szól, csak arról szól a kártya, hogy ne legyenek előítéleteitek. Majd persze, majd ha látjátok, hogy milyen és olyan, amivel nem tudtok azonosulni, akkor persze, akkor viszont látásra, de ne zárjatok ki embereket csak azért, mert valamire emlékeztet titeket, amire rácsapjátok az ajtót, hogy na, köszönöm, nekem ebből már elegem volt. Nem biztos, hogy az jár vele is, mint a múltban másokkal. Hogy legyetek nyitottabbak, elfogadóbbak, befogadóbbak. És lehet, hogy tényleg itt korkülönbség, vagy egyéb anyagi helyzet, nem tudom, hát mi minden lehet, nem tudom, messze lakunk egymást, sok minden lehet. Alacsonyabb nálam. Nem tudom, annyi minden lehet, ami miatt az ember így tudna kizárni másokat az életéből, még mielőtt ténylegesen megismerte volna, vagy ténylegesen tisztán látta volna, hogy ki ő és mi ő. Mert lehet, hogy ilyen felszínes dolgokkal olyan embereket zártok ki az életetekből, akik meg tudnának hozzátenni az utatokhoz. Aki mellett megtalálhatnátok azt, ami épp párkapcsolat és szerelem területén, vagy kapcsolatok területén, amire nektek most szükségetek van, amit még meg kell tapasztalnotok és meg kell élnetek.
És persze szeretnénk mindannyian, hogy ez a boldogság, a nyugalom, az örök szerelem és a nem tudom mi a nagy ő megtalálása lenne, nem mindig ez a feladatunk. Rémisztően sokszor nem ez a feladatunk. Legyenek elvárásaitok, legyetek sokkal bátrabbak, sokkal nyitottabbak, sokkal merészebbek, hogy ki mindennel kerültök kapcsolatba, ki mindennel, kivel ismerkedtek meg. Nyilván ne kell túl felelőtlennek lenni, de túl óvatosnak sem. Ne óvd túl magadat. Ilyen szélsőségektől még végképp elzárkózok a párkapcsolatban. Nekem már nem kell senki. Ha neked nem kell senki, akkor nem fog az univerzum senkit az utatba hozni. De amíg vannak ott emberek, és amíg hoz emberekkel össze az élet, ne lökd el őket magadtól csak azért, mert. Tehát ne utasíts vissza őket csak azért, mert te meghoztál egy ilyen döntést, és így bemerevettél egy álláspontba. Egyébként ez még lévő párkapcsolatokra is szólhat, hogy azokba is legyetek ítélkezésmentesebbek, legyetek elfogadóbbak, áramoljatok jobban együtt a dolgokkal, a változásokkal, ahogy alakulnak a dolgok. Oké, ezzel a könnyedség és méltóság, ez úgy engedem a dolgokat áramolni és alakulni. Miért is? Mert bízom az univerzumban. Mert azt mondja ezt mondják az angyalai ezzel a jövővel kapcsolatban, hogy igen, a jövőben is olyan emberekkel fogsz kapcsolatba lépni, olyan szerelmi életed lesz, olyan párkapcsolatokat kapsz magad mellé, amikre szükséged van, ami meg kell tapasztalnod. De itt egy spirituális fejlődés van. Tehát, hogyha egy spirituálisan fejlődsz, akkor spirituálisan fejlettebb párokat is fogsz kapni. Bízz az univerzum rendjébe, ez biztos, hogy így lesz, de ha te bemerevedsz egy álláspontba, egy nézőpontba, akkor spirituálisan nem fejlődsz, ergo a szerelmi életed is beáll, és semmilyen pozitív változás vagy alakulás nem lesz benne. Nincsenek véletlenek, azt mondja ez a kártya. Az univerzum majd elrendezi a te kapcsolataidat és a szerelmi életedet. Nem kell neked itt a pajzsot cipelned, és itt a harcokat vívni, és nem tudom én miket tenni. Tüskésnek lenni, ellenségesnek lenni, gyanakvónak lenni. Bízzatok egy folyamatba, bízzatok a saját spirituális fejlődésetek folyamatába. Ha spirituálisan fejlődtök, akkor fejlődni fog a párkapcsolatotok is. Hát nem a másik ember, hanem a kapcsolatotok. Ha a másik ember nem, akkor jöhet egy másik kapcsolat, ami meg fejlettebb lesz, ahogy ez lenni szokott. Bízz az univerzumba. Csodák, bármit meg tudnak tenni. Oké? Tehát nincs olyan dolog, nem neked kell kitalálnod, hál' Istennek, mert sokkal több fantáziája van az univerzumnak, mint nekünk. Megoldják, ne limitálj semmit. Bármilyen körülmény is, amivel kapcsolatban azt gondolod, hogy az hátráltató, vagy negatív, vagy nem tudom én mi. Bízz az univerzumba, meg tudják oldani. Tudják neked hozni, akit hozni kell. Oda fogják tenni neked. Eléd. Egymásba fogtok botlani. Mindenki jókor lesz jó helyen. Ezt nem nektek kell megoldani, nem nektek kell kitalálni, nem nektek kell felkutatni. De azt kérjük tőletek még, hogy ne kérdőjelezzetek meg mindent. Bízzatok az univerzumban. Mihelyest valami nem tetszik, valami nem jól van, akkor gyakorlatilag az olyan, mint hogy vitatkoznátok az univerzummal, vagy Istennel. Nem fogadjátok el a dolgokat úgy, ahogy vannak, akkor gyakorlatilag az élettel vitatkoztok. Tehát most az a bátorság és az a merészség, és úgy tudod kezedbe venni a dolgok irányítását, ha könnyed vagy.
és hagyod a dolgokat alakulni, változni, vagy kibontakozni az univerzum rendje szerint, mert így fog megérkezni hozzád az, aminek meg kell érkezni. Tehát bármi, hova is szeretnél eljutni, bármilyen kapcsolatot, párkapcsolatot szeretnél úgy igazán, Isten igazán a szíved mélyén, most arról beszélünk, annak ez a módja. Jó, hogy eljuss oda. Na, karrier és cél, hát ez lehet ugyanaz, egybeeshet, még másoknál ez két külön dolog, lehet, hogy a karrieredről szól, lehet, hogy a céljaidról, ami nem esik egybe a karrierről, lehet, hogy összefüggés van ezek között, ahogy egyébként mindennel összefügg. Sebezhetőség és szabadság, harmónia és elhatározás, valamint az őrangyal kártyája. Hát itt azért mutat a múltban egyfajta bátorságot, hogy igazániból mertél sebezhető lenni, vagy mertél az érzéseid, vagy a megérzéseid után menni, mertél nagyot álmodni, nagy elképzeléseket, hát nem azt mondom, hogy kergetni, hanem kitűzni célként magad elé. Nyilván megjelenik, mint igény a hitelesség, és a megbízhatóság például. Ezek mind nagyon jó dolgok természetesen. Nyilván az is lehet, hogy ennek mondjuk csak az igénye volt meg bennetek, de nem igazán sikerült ezt keresztülvinni, és megélni, és megtapasztalni. Ilyenkor a sebezhetőség, az, hogy sebezhetőek voltatok, és az ugye kockáztatotok, lehet, hogy? Tehát a bizonytalanságba fulladt. Ahelyett, hogy ugye megértitek volna a szabadságot. Tehát ezek az a próbálkozások vannak itt, és az vagy sikerült, vagy nem, de az, hogy a harmónia és az elhatározás kártyája itt van, ez nyilván azt mutatja, hogy a múlt az a múlt, oké, de még mindig itt van az, hogy ezen még dolgozni kell. Vagy mert nem is sikerült, és akkor most megint neki kell futni, vagy sikerült, de igazándiból még mindig van itt tennivaló, még mindig van itt elérnivaló. Itt ugye sebezhetőség és szabadság, ez ugye megszabadulni például a saját mintáinktól, negatív mintáinktól, berögződéseinktől is. Tehát itt azért ezzel is megküzdöttetek már a múltba. Oké, tehát most akár itt sztereotípiákról beszélünk, akár belső korlátokról, mint például, hogy alul értékelitek magatokat, vagy alul választotok, és ezért nem tudjátok megtapasztalni azt, hogy micsoda szabadságérzést ad, amikor elérjük a céljainkat, illetve hát ki tudunk építeni egy olyan karriert, ami nyilván valamilyen fajta elégedettséget hoz az életünkbe. Még akkor is, hogyha ez nem az anyagiakról szól, mert nyilvánvalóan tudjuk, hogy a szellem, az anyag ugye követi a szellemet. Tehát, hogyha van egy szellemi célkitűzés, a céljaink szellemiek is, azt az anyag mindig követi, mindig támogatni fogja, tehát mindig megjön hozzá mindaz a fizikai követelmény, aminek lennie kell. Magyarul a jó anyagi feltételek is. Akárhogy is, a jelenben itt van a harmónia és az elhatározás kártyája. Tehát azt mondja, hogy na, azért ezen minimum csiszolgatni valók még vannak. Mert azt mondja, hogy még itt mindig vannak dolgok, amikor a belső békét és a belső nyugalmat zavarják, és hogyha ezek még mindig ilyen limitált minták, akkor valószínűleg itt a legtöbben nyilván valamilyen célt még mindig nem értetek el, vagy adott esetben akár még kitűzni sem sikerült egy jó és megfelelő célt a magatok számára. Ez a kártya arra hív a jelenbe, hogy engedjetek el minden aggodalmat. Ez a harmónia kártyája. Arról beszél, hogyha bármilyen negatív energia van, bármi kibillent az egyensúlyába, akkor ugye azt most visszaállíthatjátok, vagy vissza kell állítani. Most minden karrier és célok körüli aggodalom, az nem a harmónia része. Jó? Tehát, hogy nem kell itt valamit olyan erőteljesen akarni, nem kell valamiért annyira küzdeni, hogy kikérjétek az angyali vezetőiteket, hogy ők is támogassanak titeket. Oké? És adott esetben, hogyha valamit el kell engedni, akkor azt el tudjátok engedni, hogy ne ragaszkodjatok görcsösen dolgokhoz.
hogy könnyebben meg tudjátok látni a dolgokat, hogy ne ilyen ellenséges, vagy feszült légkört, vagy hangulatot, vagy eredményeket hoz létre, hogy ne a feszültséget növeld. A saját belső béke megtalálását mondja nektek is itt ez a kártya. Érdekes mód, hogy itt ezzel van valami tennivaló, hogy a karrier és a cél területén eredményesebbek legyetek. Ne a körülményekkel, meg külső dolgokkal küzdjetek, ne azt próbáljatok megváltoztatni, ne ott akarjatok valami harmóniát vagy egyensúlyt elérni, itt egy belső egyensúlyt kell megtalálni. Itt az ideje, hogy minden energiát fektessetek bele abba, hogy megnyugodjatok, hogy jól érezzétek magatokat. Hogy gondoskodóbb legyél önmagaddal szemben. Hogy ez váljon akár egy céllá. Mert ezen keresztül tudtok akkor későbbi vagy más egyéb célokat elérni. Lehet, hogy van egy célotok, de az csak sokkal nyugodtabb körülmények között. A belső békét megtalálva tudnátok elérni és megvalósítani. Nem így, nem ezen a módon, de az is lehet, hogy a céljaitok is változnának már akkor. Szállj ki minden konfliktusból, ami pillanatnyilag az életedben zajlik. Karrier területén, vagy az elérni kívánt, megélni kívánt cél és élet ellen szól, azokból mind szállj ki. Lélegezz fel, szedd össze a gondolataidat, a saját gondolataidat. Mert úgy tudnak az angyali segítőid támogatni téged, ha készek vagytok helyreállítani a belső békét. Addig nem fognak változni a dolgok ezen a területen. De velük, őrangyalkártya, velük már más a helyzet. És egyébként lehet, hogy ez kihívásos és nehéz, hogyha egy nehéz helyzetben vagy, hogy ne azon változtass most, ne a külsőt, a dolgokat akart, körülményeket akart megváltoztatni, hanem a belső békét és az egyensúlyt megtalálni. Mert mondhatod, hogy de hát ilyen körülmények között hogyan, de ebben az esetben sajnos ugyanez a jelentése a kártyának. És azt mondják, hogy bízz a folyamatba, bízz az angyali segítőidbe, kérd őket, bízz abba, hogyha a belső nyugalmadon dolgozol, és elindulsz ezen az úton, akkor majd célba fogsz érni. Úgy majd megvalósíthatod a céljaidat, másként nem. Mondhatod, hogy hol vannak az őrangyalaim, miért nem segítenek, miért nem irányítanak, miért nem ez, miért nem az, mert először a belső békét kell megtalálnod. És utána tudnak ott lenni, nem tudnak addig kommunikálni veled, amíg nem vagy kommunikációkész állapotban, lelki állapotban. Mert az őrangyal, érdekes mód karrier és célterületen, itt van az őrangyal kártya, és azt mondja, hogy közelebb lesz hozzád, mint bármikor. Jobban tud segíteni és támogatni a karrier és a célok tekintetében, mint bármikor, ha megtalálod a belső békét és az egyensúlyt. Ha ne a külvilággal hadakozz és háborúzz, és ott próbáld megváltoztatni a dolgokat. Mint hogy ez lenne a sebezhető oldalad. Hogy könnyen kibillensz a belső békétből és nyugalmadból. És ez egyébként a spirituális útkeresők között is nagyon gyakori, sőt, én láttam már olyan segítő foglalkozású szemét is, akinek megdöbbentő volt a reagálása és a hozzáállása saját helyzetébe a dolgokhoz. Tehát a hivatását, a foglalkozását, a tanult dolgait meghazudtolva reagált a saját életében bizonyos dolgokra. Tehát és nyilván ő is,
hogyha belül nyugodtabb lenne, békésebb lenne, úgy szakmailag, mind a magánéletében sokkal sikeresebb lenne. De nincs is rálátással, tehát oké, ezt kell észrevenni, hogy ez nagyon nagy változást tud most hozni az életetekbe. Őrangyalkártya, minden támogatást megadnak. Ha milyen megtalálod a belső békédet és nyugalmadat. Akkor még ha egyedül is kell felépítened a karriert, még ha egyedül is kell a céljaidat elérni, ők mindig ott vannak és mindig támogatnak, és ez több minden emberi segítségnél és támogatásnál. Sokkal jobban és gyorsabban tudnád elérni a céljaidat, mármint hogy sokkal gyorsabban és pontosabban tudnál manifestálni. Mint hogy egy sokkal hatékonyabb angyali segítség és támogatás lenne itt neked, akkor is amennyiben, ha a belső harmóniát, békét és nyugalmat el tudod érni és meg tudod valósítani a magad számára. Még egyszer mondom, ahelyett, hogy a külső körülményeket próbálnád meg átalakítani, vagy azok változására, alakulására várnál. Itt kaptatok egy ilyen jópofa kis bohócot. Most ez is valahol erről szól, tehát türelemmel és kitartással, navigálj, türelemmel és kitartással, tehát belső békédet megtartva navigálj, bízva a belső rendbe, meg az őrangyalaidba, hogyha türelmes vagy és kitartó vagy, tehát megőrzöd a nyugalmadat, akkor bizony tudnak támogatni, és tudnak arra irányítani, amerre kell tudnod haladni, vagy amerre tudsz haladni a céljod felé, az elképzeléseid felé, vagy akár a karrieredbe, hivatásodba. Hogy ez az, ami át tud segíteni az élet fordulatain, ha meg tudod őrizni a türelmedet és a kitartásodat. Nyilván ez néhányatoknak kihívásos lehet, hogy néhányan már ezt megtanultátok, és akkor megerősítenek a kártyák, és gratulálnak az angyalaitok, és mondják, hogy na ez egy jó irány, na ez az, ahogy tudunk na majd neked segíteni, tehát csak így tovább. Ha pedig ez még nem megy, akkor megmondják, hogy figyelj, ez kell hozzá, ez elengedhetetlen. Oké, tehát valahogy megtalálni a módját a türelem megőrzésének, a kitartás megszerzésének, vagy visszaszerzésének. Mert ezek olyan belső erők, olyan belső készségek és képességek és skillek, amik alapvetően szükségesek ahhoz, hogy sikeresek legyetek és elérjétek a céljaitokat. De így az élet minden fordulatain így át tudnak titeket segíteni. Hát őrangyalok ott vannak, hogy őrködnek veletek, de önmagatoktól nyilván nem tudnak megmenteni titeket, mivel szabad akarattal rendelkezünk mindannyian. Tehát, hogy a dühbe akarsz gurulni, akkor gurulj dühbe. Hogyha harcolni akarsz a világgal is, akkor harcolj a világgal is, de akkor ugye, akkor abban fognak támogatni. Tehát akkor hozzák a nehézségeket. Tehát hova teszitek a fókuszotokat? Hogyha a türelemre és a kitartásra helyezitek, akkor azt mondják, hogy ez egyre könnyebb és könnyebb lesz csak. És gyakorlatilag itt van az őrangyal kártya, gyakorlatilag elvisznek titeket a célig, ha kell a hátukon, csak ehhez ez kell. Oké, tehát igazándiból megvalósíthatóak, elérhetőek ezek a célok, és itt a jövőben mutatja is, hogy bizony fogják oda tenni elétek a dolgokat, ha türelemmel és kitartással vagytok ezen az úton. De igen, türelem kell, és igen, kitartás kell. Tehát megint látjuk a megerősítést, hogy igen, hát azért itt lesznek fordulatok, no de lesz segítség, és azért egyre kevesebb ilyen fordulatot látunk, hiszen itt már az önrangyalok vannak, itt már nagyobb támogatottság van, itt már velük egy ilyen könnyebb út van, mint amit jelenleg benne vagytok.
Na hát, kedves kettes paklit választók, ez volt a ti angyali üzenetetek, útmutatásotok, életetek 3 területére. Én remélem, hogy tudod segíteni. Hogyha így van, akkor kérlek, ne felejtsetek el lájkolni. Ha gondoljátok, hogy tud másnak is segíteni, akkor meg ráadásul még osszátok is, meg is iratkozzatok fel a csatornára, ha még nem lennétek, de hasonló tartalmak érdekelnének titeket. Remélem, hogy találkozunk is majd valamelyikbe. Legyen így. Sziasztok!